Légy szívesen, egy kicsit nem szeretném hátra, hogy lehessen eljárni. Kedves vendégeinket, kedves meghívottainkat, kedves szülőket, titeket is, kedves gyerekek, immár a harmadik évzárói ünnepénkön, amely egyben van kötve ugye az anyák napi ünnepéllyel. Ezzel is fogjuk kezdeni, az anyák napi szerep lesz először, utána pedig az iskolás szerepünk. A legvégén pedig ugye a csattanó, a tánc, amit mindenki nagyon szív dolgokba vár. Kívánok mindenkinek kellemes szórakozást, és akkor vágjunk is bele, hogy ne nyújtsuk egymás idejét. A végén fogunk elmondani pár szót a táborról, és kiosztom majd az Kívánok mindenkinek kellemes szórakozást, és elnézést kérünk, most teljesen új a színpad, meg minden, szokunk, megszokjuk. Jó, kellemes szórakozást. Két szál pünkös rózsa kihajlott az útra, el akar elvanni, nincs ki leszakítsa. Nem ám az a rózsa, ki a kertben nyílik, hanem az a rózsa, ki egymást szereti. Nem szeretnek másért két piros orcát, egy szemed járásáért, szád mosolygásáért. Jó napot kívánok! Tessék megengedni, hogy bemutatkozzak. A nevem Bűbül, a szomszéd bolygóról jöttem tanulmányi kirándulásra a földi gyerekekhez. Itteni vezetőm György Gyuszi. Ő tanított meg magyarul. Most is rávár. Ó, már jön is! Szervusz Bűbül! Szervusz Gyuszi! Milyen jó, hogy mindig pontosan jössz. Ugye mutatsz még más érdekességeket is. Hogyne? Például elmentünk egy múzeumba, talán elmentünk városnéző sétára, vagy a moziba. Szóval ha kíváncsi vagy egy jó filmre. Gyuszi, bár csak egy kicsit arra lennék kíváncsi, hogy miért vannak sok plakátra kiírva, hogy anyák napja. Tudod, nálunk az a szokás, hogy májusban a gyerekek megünneplik édesanyjukat. Ó, ez nagyon szép. Igazi ünneplés. Ezt akarom látni most rögtön. Anyák napja holnap lesz Bűbül. Nem lehet most rögtön látni. Dehogy nem. Itt ez múlt idő vagy jövő idő. Most rögtön rágondolok a holnapi napra. Így. A holnapi napot mutatja? Micsoda technika? Igen, a mi bolygónkon fejlett a technika, de nincs szeretet, mint itt nálatok a Földön. Na de nézzük, az időt beállítottam. Most állítsuk be a gyerekek. Mondjam neveket az osztályokból. Hát, Dani. Jé, csak ugyan, Dani. Hát fest lenne, hogyha ott itt. Folytasd a neveket. Adél, Nordi, Adrien, Krisztián, Nikolett, Ferike, Kriszta, Medár, Tekla, Szabi, Andi, Dániel, Melania, Nátán, Erika, Zalán, Anett, Viktor, Melania, Robi, Zsolti. Jó, most már csak te kell lesz. Én is oda menjek a többiekhez. Dehogy is, te itt maradsz mellettem, és a gép segítségével megnézzük, hogy mit fogsz csinálni holnap. Tehát, György Gyuszi! Ez én vagyok. Persze. Jó, most nézzük, hogy ünneplik a gyerekek anyák napján az édesanyjukat. Anya! Lekvár miért nincs a vajas kenyérhez? Barack lekvár hozzá! Anya! Nem szeretem a parizeres kenyeret, Fidentit hozzá! Anya! Pártis kenyeret kérek! Anyu, nem szeretem a kömény maglevest, faszújlevest kérek. Anyu! Ha nem vehetem fel az új ruhámat, nem megyek veled! Anya, igazán! Ha nem vehetem fel az új cipőmet, el sem megyek Zsuzsi néniekhez. Sajnálom, anyu, most nincs időm segíteni, el vagyok foglalva. Sajnálom, anyu, most nincs időm segíteni, muszáj elérek. Sajnálom, anya, nincs időm segíteni, képezni akarok. Sajnálom, anyu, most nincs időm segíteni, focizni megyek. Na, Anyuci, minden
ugye megmarad a blúzom. Édesanyám, gyere el velem az üzletbe, most rögtön! Anyu, vasalja az ingem. Mamikám, most nem érek rá segíteni. Anyukám, most nem segítek, most aludni akarok. Anyukám, most nem érek rá segíteni, tévézni akarok. Anyuka, most nem akarok mosogatni, képezni akarok. Anyu, én nem akarok kirándulni menni, én moziba akarok menni. Igazán olyan vagy, anyu. Hát ez érdekes, Gyuszikám. Nálunk erre a mi bolygónkon azt mondanák, hogy hürgülürg az édesanyákkal. Ürg? Micsoda? Mi az? Magyarul kb. Azt jelenti pimaszkodás. Na de nem az ünnepére állítottad, hanem előbbre. Ja, akkor későbbre kapcsolom. Kedves édesanyám, szeretettel köszöntelek anyák napját. Megígérem, hogy én is jól leszek ezen. Kedves anyukám, szeretettel köszöntelek Szeretettel köszöntelek anyák napján, és köszönöm a sok jóságodat. Anyám napja, szeretettel köszöntöm édesanyámat. Kedves édesanyám, köszönöm a sok jóságodat, hálám jeléül adok egy puszit. Drága anyukám, köszöntelek anyák napján. Drága anyukám. Köszöntelek anyák napján. Anyukám, anyák napja alkalmából fogadd el ezt a virágot tőlem, és megígérem, hogy jól leszek. Kedves anyukám, anyák napja alkalmából fogadd el tőlem ezt a virágot, és megígérem, hogy jól leszek. Kedves édesanyám, anyák napja alkalmából fogadd el tőlem ezt a szép virágot. Anyukámat virággal köszönöm. Anyukámat szívből köszöntöm, és megígérem, hogy jól lesz. Meleg szeretettel köszöntelek ezen a csodás napon. Drága édesanyám, fogadd el tőlem anyák napjára ezt a virágot. Aranyos jó édesanyám, köszönöm minden jóságodat, és szívem egész melegével köszöntelek anyák napján. Köszöntelek anyák napján és édesanyám. Drága anyukám, fogadd el ezt a puszit szeretetemmel együtt. Drága anyukám, fogadd el ezt a szép csodott virágot anyák napján. Drága anyukám, anyák napja alkalmából forró szeretettel és hálával tudtam átvirágot. Drága anyukám, fogadd el tőlem ezt a szár virágot. Drága édesanyám, forró szeretettel köszöntelek anyák napján. Drága édesanyám, fogadd szeretettel ezt a szár virágot. Szeretettel ünneplem édesanyámat. Éljen édesanyám! Hát ez nagyon szép volt, Gyuszikám. Igazi ünneplés. Na mondtam én. Hát persze, hogy az ünnepély felébresztette a gyerekekben a hálát. Hürgülürgü, ez nem lesz. Pimaszkodás az édesanyukákkal, az se lesz. Biztos. Na de nézzük, mit csinálnak a gyerekek ünnepély után. Anya, megint se lettem a húshoz, befőttek hozzá! Anya, csak ketchup van a húshoz. Muzdét hozzá. Anya, már megint faszújleves van! Láss leves kérem! Anyu, mindenkinek van hölcsöge, csak nekem nincs, ugye kapok egy hölcsöget. Anyu, már megkértelek, hogy engedd meg, hogy vegyem fel az új ruhámat, de hát... Anna, igazán, ha nem vettem fel az új blúzomat, el sem megyek veled sehova. Sajnálom, anyu, most nincs időm segíteni. Biciklizni megyek. Sajnálom, anyu, most nincs időm segíteni. El vagyok foglalva. Sajnálom, anyu, nincs időm segíteni. Tévézni akarok. Sajnálom, anyu, most nincs időm segíteni. El vagyok foglalva. Anyuka, mikor veszed már be az ünnepet? Megkapod már a laptopot? Anya, már mondtam, kérem azt a BMW-t. Megveszed már azt a mountain bike-ot? Anya, kivasalod a fehér ingem? Anyu, kivasod a nadrágom? Édesanyja, eljössz már velem az üzletbe. Anya, kivasalod a szakmához? Mamikám, most igazán nem érek rá segíteni. Mamikám, most igazán nem érek rá segíteni. El kell menjek